Tragikus tűz ökörító Fülpösön. Az idősek otthonának épülete gyulladt ki csütörtök reggelre, egy lakó meghalt. Húsvéti razzia az utakon, kiemelt figyelmet fordít az ittas sofőrök kiszűrésére a rendőrség. Haditechnikai bemutató, ikonikus harcászati járműveket és fegyverzeti bemutatót tartott a Magyar Honvédség a Nyíregyházi Bánki Donát technikumban. Csütörtök hajnalban tűz keletkezett az ökörító fülpösi idősek otthonában, egy mozgáskorlátozott lakó életét vesztette, holttestét szobájának ágyában találták meg. A Kölcsei Televízió híradóját látják, köszöntöm Önöket! Az egyszintes épületben 25 lakó és két ápoló tartózkodott, négy idős lakót a tűzoltók mentettek ki. Az eset során összesen 26-an szenvedtek füstmérgezést. A tüzet egy ott dolgozó kezdte oltani egy porral oltó tűzoltó készülékkel. A még izzó részeket a tűzoltók hűtötték vissza, akik összesen 5 járművel érkeztek a helyszínre. A tüzet feltehetően ágyban dohányzás okozta, azonban a pontos keletkezési körülmények feltárása érdekében tűzvizsgálat indult. Csütörtök kora reggel érkezett a jelzés a katasztrófa védelemhez, mely szerint Ökörító Fülpösön egy idősek otthonában tűz keletkezett. 5 járművel 19 tűzoltó érkezett a helyszínre, az épületben összesen 27-en tartózkodtak. Egy ember kivételével mindenki elhagyta az épületet, a tűzoltók 4 időst segítettek ki az épületből. Egy mozgáskorlátozott férfi holttestét találták meg az egyik szobában az ágyon. Az ágy, illetve mellette egy kerekes szék égett mindössze 2 négyzetméteren. Az, hogy pontosan mi okozta a tüzet, természetesen a katasztrófavédelem tűzvizsgálat keretében vizsgálja, de feltehető, hogy dohányzás miatt keletkezett a tűz. Péntektől fokozott rendőri jelenlétre számíthatnak az utakon az autósok, a húsvéti közúti ellenőrzések során a közlekedési szabályok betartására, kiemelten az ittas vagy bódult sofőrök kiszűrésére figyelnek a rendőrei. A hatóság felhívja a figyelmet, továbbra is zéró tolerancia van érvényben, aki alkoholos befolyásoltság alatt vezet, az több százezres pénzbírságot kaphat, jogosítványát pedig évekre elveszítheti. Egyenruhásokkal és szondákkal is gyakrabban találkozhatunk az utakon péntektől. A rendőrség ugyanis akkor indítja húsvéti razziáját. A hatóság emberei átfogóan ellenőrzik majd a közlekedési szabályok betartását, kiemelt figyelmet kap azonban az ittas vagy bódult sofőrök kiszűrése. Természetesen ilyenkor azért ittas járművezetők vagy gépjárművezetők száma megnövekszik. Sokan gondolják úgy, hogy egy-egy pohár ital belefér, hát ez az egy-egy pohár ital esetleg egy kerékpárnál belefér, de maradjunk a kerékpárhajtására alkalmas állapotban. Gépjárműveknél viszont nem fér bele egyetlen pohár ital sem, tehát mindenkit arra kérünk, hogy ha alkoholt fogyasztott, akkor a volán mögé már ne üljön. A zéró tolerancia bevezetése óta az ittas vezetés vétsége akár százezres pénzbüntetést vagy több éves járművezetéstől való eltiltást is jelenthet. Ha balesetet is okoz az ittas sofőr, akkor az már bűncselekménynek minősül. Az ittas vezetés baleseti kockázata pedig kimagasló. Nagyon sok rendőr lesz kint, számítani kell az ellenőrzésre, de én úgy gondolom, hogy nem ez a fő szempont, hanem az, hogy mindenki hazaérjen. Tehát a szabályokat önmagukért kell betartani, azért, hogy hazaérjünk, a családtagjaink hazaérjenek, és biztonságban legyünk. A rendőrség arra is felhívja a figyelmet, hogy az ünnepek alatt és a jó idő beköszöntével a megnövekedett forgalomban egyre több kerékpáros és motoros is közlekedik majd. Ezért fokozott figyelemmel közlekedjenek az autósok. A tiszta víz fontosságára és az édes vízkészletek sérülékenységére hívták fel a figyelmet a Vármegyeházán. Az ENSZ kezdeményezésére 31. alkalommal ünnepelték meg a vízvilágnapját. A legértékesebb erőforrásunk védelme érdekében összefogásra lenne szükség, hangsúlyozták a szakemberek. Az idei év jelmondata a víz a békéért. Román István főispán köszöntő beszédében kiemelte, a víz és a béke rendkívül nagy érték, de az értékeket sajnos csak akkor becsüljük meg, ha már nem áll rendelkezésünkre. Ezt erősítette meg a Felső-Tiszavidéki Vízügyi Igazgatóság szakembere. A víz abban az esetben fogja a békét tartósan szolgálni,
hogyha a vízhez való hozzáférést akár az országoknak, akár az érdekcsoportoknak egyenlő módon tudjuk biztosítani, és bármilyen probléma merül fel, akár országhatárokon belül, vagy országhatáron kívül, az közösen együttműködve kell lesz megoldani. A víz békét teremthet, de olykor konfliktusok forrása is lehet. Ha kevés, ha szennyezett, ha nem fér hozzá mindenki egyenlően, mind-mind feszültséget kelthet a közösségek vagy országok között. Boutros Ghali mondta 85-ben, hogy a következő háborút a Közel-Keleten a víz miatt, és nem pedig politikai kérdések miatt fogják megvívni. Bár ebben talán nem lett igaza, de a víz továbbra is egy komoly konfliktus forrás ebben a térségben. Vagy 95-ben a Világbank akkori alelnöke mondta, hogy míg a 20. században inkább az olaj miatt, a 21. században vélhetően a víz készletekért fognak majd harcolni az emberek. Vagy 2001-ben Kofi Annan akkori ENSZ főtitkár mondta, hogy megindult a versenyfutás a tiszta vízért. Elég vészjóslóan hangzanak ezek a kijelentések, de el kell mondani, hogy nem csak politikusok vizsgálódnak és tesznek kijelentéseket, hanem nagyon sok szakmai publikáció jelent meg. Egy önálló tudományággá fejlődött a vízdiplomácia. Az éghajlatváltozás hatásai egyre jobban érezhetőek. Legértékesebb erőforrásunk védelme és megőrzése érdekében sürgősen szükség lenne az országhatárokon belüli és az országok közötti összefogásra. Az Európai Parlament 2025. júniusáig meghosszabbította az Európai Unióba irányuló ukrán élelmiszerimportra vonatkozó valamennyi vám és kvóta felfüggesztését. Erre reagált a Mi Hazánk mozgalom csütörtökön. A sajtótájékoztatón elhangzott, az ukrán import nagyon sok problémát okozott az elmúlt években az unió gazdaságában, az élelmiszerbiztonság és az ellátottság területén. A párt nyíregyházi szervezetének elnöke elmondta, rengeteg gazdának okoztak veszteséget ezzel. Ezt a Mi Hazánk mozgalom teljes egészében elutasítja, és úgy gondolja, hogy az Európai Uniós vezetésnek csak is kizárólag az unió tagországainak és társadalmának az érdekeit kell képviselni. Megállapítható, hogy az EU vezetése az amerikai cégek érdekeit szolgálja ki az uniós országainak, lakosainak kárára. Az EU vezetése saját szabályait kijátszva támogatja multinacionális cégeket, vállalkozásokat, hátrányos helyzetbe hozva az uniós termelőket. A Mi Hazánk mozgalom követeli, hogy az élelmiszerbiztonságra vonatkozó szabályokat tartsák be, a tagállamok érdekeit védjék, óvják meg, illetve a ránk szabadított GMO-s termékeket, élelmiszereket semmisítsék meg. BTR-80 a spáncélozott harckocsi, több funkciós rába tehergépjárművek, katonai mentőcsónak. Többek között ezeket csodálhatták meg a Nyíregyházi Bánki Donát műszaki technikum diákjai az intézmény udvarán tartott haditechnikai bemutatón. Az esemény nem titkolt célja volt, hogy a fiatalokkal megkedveltessék a katonasság világát, a leendő szakemberekre ugyanis nagy szükség lehet a Magyar Honvédségnél is. Így mutat belülről a Szovjetunióban gyártott BTR-80-as. Alig ha parkolt korábban ilyen páncélozott, személyszállító harckocsi a Nyíregyházi Bánki Donát műszaki technikum és kollégium udvarán. Most ezt is megcsodálhatták az iskola diákjai. Emellett katonai mentőcsónak, katonaegészségügyi autó, két műszaki funkcióval rendelkező rába tehergépjármű is felsorakozott a Magyar Honvédség által szervezett haditechnikai bemutatón. Régebbi eszközök is megtalálhatóak most itt, illetve újabbak is, hiszen ezek az eszközök tökéletesek arra, hogy a fiatalok megtanulják a szakma rejtélyeit, hogyan kell egy harci járművet szerelni, mert nyilván ez egy teljesen más típusú szaktudást igényel, mint hogyha autószerelők lennének csupán. A választás nem véletlenül esett a Bánki iskolára, a Magyar Honvédségnek ugyanis nem csak harcoló katonákra van szüksége, hanem úgynevezett támogató személyzetre is. Fontos szerep hárul például azokra a szakemberekre, akik ezeket a különleges járműveket karban tartják és szerelik. Ezek a fiatalok még ugye középiskolai tanulmányaikat folytatják, de régén nagy vágyunk volt az, hogy az egyik vármegyei legnagyobbnak mondható gépészképzés diákjait kicsit megismertethessük a Magyar Honvédségnél rendszeres technikai eszközökkel, hisz a civil munkaerőpiacra kikerül ezek a fiatalok,
nem biztos, hogy megtalálják a számításukat, és ha esetleg tényleg nem, akkor legalább tudják, hogy a képzettségüknek megfelelően ugye van alternatív a Magyar Honvédség keretein belül. Újraindulnak, és újraindultak a magyar fegyvergyárak, újraindulnak a fegyvermérnöki képzések, és ugye ezek a fiatalok, akik itt gépészetet tanulnak, igen, csak jó meleg ágya lehetnek ezeknek a tanulmányi képzéseknek a magasabb szintű folytatására. Kinyitod és felhagyod. Van egy lútja, várjál. Nézd meg, itt nézd csak ezt a részét, ide kell tenni, ez az első elektronikus mechanikus szerkezete. Ide is vele, hogy idejessen be, látod? És most lenne tűzkész a fegyver, most tudnád tüzelni, most 10 kiló, ami rajtad van. A Bocska István 11. páncélozott Hajdú Dandárja fegyverzeti bemutatót is tartott a Bánki iskolában. A diákok így a Magyar Honvédség által használt fegyverek működését is elsajátíthatták. Fontos határidő jár le március 31-én, vagyis most vasárnap a vármegyei vállalkozók számára is, akiknek az említett dátumig szükséges befizetniük a kamarai hozzájárulást. A gazdasági kamarai törvény szerint ugyanis 2012. január 1-től a törvény hatája alá tartozó gazdálkodó szervezetek kötelesek a kamarai közfeladatok ellátásához évente március 31-éig 5000 forint kamarai hozzájárulást fizetni. Az összeg megfizetésének elmulasztása köztartozást jelent, amit a Nemzeti Adó és Vámhivatal adók módjára hajt be. Újabb 5 elemmel bővült a Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyei értéktár. A bizottság legutóbbi ülésén a tyukodi gyékényfonást, a tyukodi táncokat, tyukod tatárjáráskori kincsleletét, a tiszavasvári sportgyűjteményt, valamint a rehabilitációs eszközt a Mária Pócsi Vigyázunk Egymásra Egyesület által készített szívpárnát találta érdemesre a felvételre. A vármegyei értéktár immár 172 elemet számlál. Több mint 10 jelölés érkezett be legutóbbi múlt heti üléséig a Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyei értéktár bizottsághoz. Mint az Baracsi Endre elnök a vármegyeházán tartott sajtótájékoztatón elmondta, a települési értéktárak egyre aktívabb munkájának köszönhető mindez. A beérkező javaslatok közül a bizottság most 5-öt talált érdemesnek arra, hogy felvegye azt a vármegyei értékek listájára, ami így 172-re bővült. Nagyon aktív a Tyukodi értéktár, nagyon aktív a Mária Pócsi értéktár. A Tyukodi értéktárból 3 érték került be, a Tyukodi táncok, a Tyukodi gyékényfonás, amely szintén különleges, illetve azok a tatárjáráskori emlékek, amelyek szintén Tyukodon kerültek feltárásra. Mária Pócsi értéktárból pedig a szívpárna, amely nem egy dísztárgy, nem egy ajándéktárgy, hanem igazából egy, nyugodtan mondhatjuk, egy gyógyászati segédeszköz, amely a daganatos betegek gyógyulását szolgálja. Aláírt legendás mezek, érmek, kupák, relikviák, képek és újságcikkek. A folyamatosan bővülő sportgyűjtemény Tiszavasváriban tekinthető meg. Az erekéket pedig a 2015-ben alakult olimpiai baráti kör gyűjtötte egy csokorba. Ez az 5. új eleme a vármegyei értéktárnak. Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegye gazdag a sport relikviákban, a sport eseményekben, a sport rendezvényekben. Ugyanakkor nem mindegy az, hogyha valaki, név szerint egy gazdag József úr odafigyelt arra, hogy egyesületével együtt elkezdte összegyűjteni azokat a relikviákat, kupákat, kiállítási anyagokat, mezeket, akár labdákat és sporteszközöket, amelyek kapcsán még jobban rá tudunk világítani arra, hogy milyen gazdag is ez a térség a sport eseményekben, a sport rendezvényekben és ahhoz kapcsolódó személyekben, hiszen tudjuk azt, hogy nem mindegy, hogy valaki, amikor megszületik, akkor miben nő föl. Nyilván, aki sportemberré válik, az valószínűsíthetően olyan sportos családban, sportos közegben született, mint amilyen Tiszavasvári és környéke. Számunkra azért fontos, hogy egy ilyen sportgyűjtemény létrejött Tiszavasváriban, mert ezzel egyfajta lökést adhatunk annak, hogy továbbra is motiváljuk azokat az embereket, akik látnak valamiféle különlegességet, kuriózumot abban, amiben élnek. A sajtótájékoztatón elhangzott, a közeljövőben rendezik meg az érték. Barangolás vetélkedő döntőjét, az értéktár bizottság pedig megújult honlappal teszi még látványosabbá és informatívabbá a vármegye 172 értékét.
Új műfaj mámorral várja a színház barátokat a Szindbád rendezvényterem. A variációk egy rablásra mindössze két szereplős előadás, mégis 13 karaktert vonultat fel a színpadon. Az eredeti produkció Kaposváron született meg a koronavírus járvány után. Törő Gergely és Tar Dániel ezt öltöztették most kicsit más köntösbe Nyíregyházán. Hölgyeim és uraim! A mai nap egy csodálatos utazásra invitáljuk Egy utazásra ennek az alaknak a tudatalattiába, vagy az én tudatalattiába. Vagy az ő tudatalattiába, vagy az egész csak egy áll, ahogy tetszik. Előadásunk egy 2019-ben történt esetet jár körül. Körülbelül. Két színész egy korokon és műfajokon átívelő fiatalos, lendületes előadással, rekeszizmokat nem kímélve, számos színházi formanyelven keresi a választ arra a mindent eldöntő kérdésre, hogy mi történt aznap este, amikor a rablás történt. A variációkat Tar Dániel és Törő Gergely mutatják be. A pandémia után mutatta be két nagyon kedves volt kollégám, Benedek Dániel és Fándli Csaba a Csiki Gergely Színházba Kaposváron. És amikor én megnéztem azt az előadást, akkor azt éreztem, hogy úristen, ezt azonnal én is akarom csinálni, tehát hogy nagyon feltüzelt az, hogy én is játszok egy ilyen típusú előadásba, és aztán vedd át a szót, mert volt egy olyan este, amikor... Átveszem a szót, igen, ez egy görbe este eredménye egyébként, ez az, hogy ez itt megszületett ebben a Móricz Zsigmond Színházban, illetve most itt a Színbád rendezvénytérben. Nagyon nagy feladat nekünk ez, igazából szerintem ezért is mentünk bele, mert szeretjük a kihívásokat a Törővel, illetve nagyon szeretünk együtt dolgozni, és ez nagyon remélem, hogy majd látható lesz a színpadon, vagy legalábbis érezhető. Én is abszolút jó ötletnek tartottam, és egy pillanatig nem kételkedtem se a Törőben, sem abban, hogy ennek lehet sikere ennek az előadásnak, illetve nagyon érvényes dolgokról beszél az előadás, tehát nem csak rossz szóval vicceskedünk, hanem igenis vannak mélyebb jelenetek, amikkel lehet menni akár a felnőttebb korosztálynak is. 4 hét alatt született meg a kész előadás, amely arra keresi a választ, hogy mi történhetett a rablóval, amiért az este végén még haza is kísérte a kirabolt hölgyet. A történet cselekménye és előadás módja valamelyest túl is szárnyalta az eredeti kaposvári darabot. A kaposvári előadásban én úgy emlékszem, hogy nem, tehát hogy igazából nem kapunk erre választ. Nyilván nem kaphatunk erre választ, de mi igyekeztünk egy picit, egy plusz dolgot belerakni, hogy mégis egy picit ezt is boncolgassuk egy picit jobban. Nem tudom, hogy ez elérje a célját, én nagyon remélem. Nagyon sokat foglalkoztunk vele, és az az érdekessége, hogy teljesen más lett, mint a kaposvári előadás. Az előadást zenés betétek is színesítik, ilyen például a Sebesi Tamás színészzenész által szerzett musical részlet. Ezzel is szeretnének közelebb kerülni a fiatalokhoz. Mi ez a rettenet? Mi folyik itt? Nem segít rajta, se ember, se Isten. Pénzem kell vennel, hát megküzdök érte. Vége vagy halál lesz, mesének vége. 13 jelenetet tartalmaz az előadás, ez 13 jelmezt is jelent. A Variációk egy rablásra című műfaj mámort március 30-ától láthatja a közönség Nyíregyházán a Színbád rendezvényteremben. Hogy is volt az a rabló? Mindegy. Nem érdekes. Tudod, a házasság néha nehéz tud lenni. Nincs. Közel 800-an indultak a mezei futó diákolimpia Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyei döntőjén, a 60 intézmény tanulói napkoron 5 korcsoportban 1500 és 5000 méter közötti távokat teljesítettek. Az országos döntőbe az első és a második helyezett csapatok, egyéniben pedig az első 4 helyen végző futók jutottak be. Sportruházatba öltözött fiatalok népesítették be kedd délelőtt a napkor határában lévő füves területet, itt volt ugyanis a mezei futó diákolimpia vármegyei döntőjének gyülekező helye. A gyerekek és a kísérő tanárok 60 intézményből érkeztek. A versenyzők korcsoporttól függően 1500 métertől 5000 méterig terjedő távokon futottak. Az indulók számával a versenybíróság elnöke is elégedett volt. Korcsoportonként létszámot nem tudok mondani, de közel 800 nevezés van összesen,
és ez az általános iskola alsó tagozatától egészen a középiskola utolsó évfolyamáig tart. Szerencsénk van az idővel, szerencsénk van a helyjel, egy ilyen 5 kilométeres pályán történik a futás, különböző rajthelyekről indulva. A rajt és a cél két különböző helyszínen volt, sőt a versenyzők más-más rajthelyről vágtak neki saját távjuknak. Egy ilyen futóverseny lebonyolítása a szervezők számára is sok feladatot tartogat. Egyrészt a pálya kijelölése, másrészt pedig, mivel több korosztály indul más-más távokkal, így a verseny helyeknek, illetve a rajthelyeknek a kijelölése, illetve megszervezni a csapathelyezések eldöntését, ami az egyéni helyezések összeadásával történik. A mezei futóversenyek népszerűsége nem változott az elmúlt évtizedekben, mint az indulók létszáma is mutatja, sokan futnak szívesen a természetben. Nem csak a sportolók, atléták vagy esetleg más sportákban tevékenykedők indulnak el, hanem az általános iskola, középiskola testnevelők által a legjobbnak ítélt tanítványa itt vannak, hiszen nagyon fontos, hogy az egyéni helyezések alapján a csapat tovább jut-e majd az országos döntőbe, vagy sem. Az országos döntőbe az első és második helyezett csapatok, egyéniben pedig az első 4 helyen végző futók jutottak be. Híradónk végén nézzük főbb híreinket ismét néhány mondatban. Tűz keletkezett csütörtök kora reggel Ökörító Fülpösön az Idősek otthonában. Egy mozgáskorlátozott lakó életét vesztette, holttestét szobájának ágyában találták meg. Összesen 26-an kaptak füstmérgezést, 4 embert pedig a tűzoltók menekítettek ki az épületből. A tüzet feltehetőleg ágyban dohányzás okozta, de a pontos kiváltó okot még vizsgálja a katasztrófavédelem. A közlekedési szabályok betartását, kiemelten az ittas sofőrök kiszűrését ellenőrzik a rendőrök. A húsvéti ünnepekhez kapcsolódó fokozott rendőri jelenlét péntektől várható a közutakon. A zéró tolerancia bevezetése óta az ittas vezetésért akár 100 000 forintos pénzbüntetést, vagy több éves járművezetéstől való eltiltást is kaphat az elkövető. Ha pedig balesetet is okoz az ittas sofőr, az már bűncselekménynek minősül. Haditechnikai és fegyverzeti bemutatót tartott a Magyar Honvédség a Nyíregyházi Bánki Donát Műszaki Technikum és Kollégiumban. Az iskola diákjai ikonikus harcászati gépjárműveket tekinthettek meg közelről. Az eseményen elhangzott, a támogató személyzetre, így a leendő műszaki szakemberekre hatalmas szüksége van a katonaságnak. Március 28-án csütörtökön a Kölcsei Televízió híradóját látták, friss hírműsorral legközelebb holnap este, azaz nagy pénteken jelentkezünk majd. Nézzenek minket akkor is, viszontlátásra! Nagypéntekre visszatér a déli áramlás, meleg front érkezik délnyugatira forduló megélénkülő széllel, napos és mérsékelten felhős időszakok váltakoznak, de csapadék nem valószínű. A hőmérsékleti maximumok napközben 17 és 22 fok között alakulnak.